Elon Musk találmány, elektromos autók fejlesztése, újrahasznosítható rakéták, napenergia és energiatárolási rendszerek, valamint a Hyperloop koncepció leírás. Musk olyan technológiákban játszott kulcsszerepet, amelyek a fenntarthatóságot, az űrkutatást és a közlekedés jövőjét célozzák meg. A Tesla elektromos autói csökkentik a közlekedés szén-dioxid kibocsátását, míg a SpaceX újrahasznosítható rakétái forradalmasítják az űrutazást. A SolarCity és a Tesla Energy projektjeivel Musk a megújuló energiát és energiatárolást támogatja, míg a Hyperloop koncepciójával egy gyors, hatékony közlekedési módot képzel el a városi terhelés csökkentésére. Tudományterülete, mérnöki tudományok és ipar, technológia, űrkutatás, energia. Kapcsolódás a fenntarthatósághoz. A Tesla vezérigazgatójaként Musk elősegíti az elektromos autók elterjedését, amelyek csökkenthetik a károsanyag kibocsátást. A SolarCity és a Tesla Energy keresztül megújuló energiaforrások terjedését támogatja. Űripari vállalata, a SpaceX olyan újrahasználható rakétákat fejleszt, amelyek az űrkutatás környezeti lábnyomát csökkenthetik.